a mai videóban. Úgy néz ki itt a hajam, gyerekek, nagyon szar. Ezt a DJI mikrofont fogjuk megtesztelni. Ma vettem 65 000. Itt van, gyerekek, itt van. Itt van, gyerekek, itt van, hát nekem. Ja, igen. Gyerekek. De jól esett. Ezt hallgassátok, gyerekek. Gyerekek, mondjátok már nekem meg, hogy mi a jó Istenért nem akartok engem bekövetni, kövessetek be. Ábósi Párni néven. Ábósi Párni.